csak hogy hol a világítás. Hát ez a kocsi. Ha nem lehet világításban, akkor nem lát kifele. Aha. Döbbenet. Most még jön az ajándékcsomag. Figyelj. Milyen ajándék? Welcome to Las Vegas. Thank you very much. Thank you! Thank you. Szuper. Rózsa. Okay. Thank you. Barnabás! Ezt te intézted, szívem? Imádlak. Ezt nem hiszem el. Vivic, imádlak. Csúcsú. Na mit szólsz? Szóljál már valamit. Jászmin. Ünnepi szónoklás. Jászmin még nem tudja. Wow. Ez szper. Oda nézzetek, zöld, piros ledek. Hát ez a kocsi, ez nem valami piskota. Ez nem piskota. Ez nagyon állat. Az nem. Király. És akkor így utaznak, és akkor így hátra. Ez olcsó, mint a taxi? Nem. Vicc. Azért ez szuper. Mondhatnám. Ezt csak úgy rendelted. Valamilyen módon. Mit? Igen. Kósza ötletem volt. Ha lehetséges. Utolsó nap. Ez volt az a meglepetés, amit mondtad? Aha, Hogy lehet. ez? Igen. Ez félelmetes. Ezt hadd tegyem mellé. Jöjj!